Folyamatosan érkeznek az adományok a Tamási Művelődési Házba. A meghirdetést követően összefogadt a város, és telik a Művelődési Házban kijelölt raktárhelyiség. Tartós élelmiszerek, takarók, matracok gyűlnek a rászorulók megsegítésére. Borga Ferenc polgármester folyamatosan tartja a kapcsolatot Tisza Péter falva vezetőjével, Oroszi Józseffel. És kérdeztem azt, hogy mire van szükségük ebben a nagyon nehéz helyzetben. Ők elsősorban tartós élelmiszert kértek, emellett matracot, lepedőt, takarót, ágyneműt, ágynemű betétet, hisz a frontvonalból, Kelet-Ukrajnából menekülőket Kárpátalján, a többek között Tisza Péter falván fogják elhelyezni, illetve már ott vannak a menekültek a településen is, tehát ez nagyon nagy segítség lenne, hogyha ezekből a dolgokból minél többet össze tudnánk gyűjteni, és el tudjuk juttatni majd Kárpátaljára, Ukrajnába. Tamásiak összefognak és segíteni fognak. Tamásiak és a környékbeli településekről is nagyon sokan kérdezték, érdeklődtek, hogy hogyan, hova, mit lehet hozni. Ugye itt a művelődési központ a gyűjtőhely. Itt ebben a raktárban már gyűlik a tartós élelmiszer, illetve azok a takarók, matracok és egyebek, amelyeket ők kértek tőlünk. Nagyon sok minden összejött már, és azt várjuk, hogy ez a mennyiség megtöbbszöröződik a következő pár nap. Reményeink szerint a hét második felében el tud indulni a teherútó. Azt szokták mondani, hogy aki gyorsan ad, az kétszer ad. Telefonon megkerestük Oroszi Józsefet, Tisza Péter falva polgármesterét. Ő azt mondja, náluk egyelőre nincsenek harcok, az adományok viszont nagyon jól jönnek, mert tízezrével menekülnek az emberek Kárpátalja területére. Pánik az van, nem is kicsi, ezt láthatjuk, tudjuk. Nálunk olyan, mint háború nincs, hál' Isten nincs, reméljük, hogy nem is lesz, de fel kell készüljünk, nekünk a legfontosabb feladat most az, hogy akik jönnek Kelet-Ukrajnából, azokat az embereket tudjuk fogadni és tudjuk ellátni, mert azért még tél van, mert hideg van, meleg helyre tudjuk biztosítani élelmet számukra, mert az viszont úgy néz ki, hogy lesz, nem is kevés. Ruházatból egyelőre nincs szükség Kárpátalján, mert azt az emberek tudnak egymásnak adni. Most olyan termékek a fontosak, amikért pénzt kell adni idehaza, valamint amin aludni tudnak a menekültek. Azt a higiéniai cikkekre szintén egész biztos, ami szükséges egy menekült szállásra. Meg is szerveztük, már ki is ürítettük, bizonyos helyeket kiürítettük, csak az nagyon gyengén állunk matracokkal és ágyneművel, meg végképp. Mert még valamennyi matrac össze is tudtunk szedni, de ágyneműünk nincsenek, tény is való. Most mi is meghirdettünk egy Facebookon, hogy az emberek gyűjtést, hogy akinek van fölösleges, azok hozzák befele, és hoznak is, hozogatnak az emberek innen, és na, de tudni kell azt, hogy nagyon sokan vannak olyanok is, akinek vannak ismerőseik a Kelet-Ukrajnában, azok pedig eleve befogadják azokat az ismerőseket. Ez igaz, van nagyon sok olyan, aki kéri, hogy nem élenne, aki befogadja őket. Nem nagyon tudjuk megszervezni, mert 1000 idegent tudva levő nem nagyon senki nem akar a saját otthonába befogadni. Tamásiban arra készülnek, hogy amíg a humanitárius válság tart, folyamatosan segítik majd a kárpátaljai testvértelepüléseken élőket.